Az álmaim autója sajnos ez legalább egy háromférőhelyes garázsból tudnám összerakni. Rosta Bendegúz vagyok, 2 éve dolgozom a Comsigniánál, Tesla automatizáló mérnökként. Koronavírus következtében éppen állás nélkül voltam, és pont állást kerestem, és aztán a recruiter megtalált. Már volt egy futó pályázatom, de aztán, amikor megláttam ezt a lehetőséget, akkor eldobtam mindent, és rögtön ide jelentkeztem, és fel is vettek, és azóta nagyon jól érzem magam itt. Egy tesztautomatizáló mérnök automatizált teszteket ír, ahogy a nevéből is kiderül. Lényegében a tesztelési feladatokat próbáljuk egyszerűsíteni, és újra felhasználhatóvá tenni, hogy a manuális tesztelés terhelését csökkentsük. Emellett nagyon sok end-to-end automatizáló integrációs feladatokat is viszek. Ez nagyjából olyanokat jelent, hogy az ügyfél szempontjából egy hasonló környezetben kipróbálni a termék működését. Ez ugye fontos a különböző járművekkel való kommunikáció esetén, hogy az infrastruktúrával is össze legyen kötve. Ilyenekre tudok gondolni, hogy két autó mondjuk merőlegesen érkezik egy kereszteződésbe, ez ugye az IMA, vagy egymás mögött ráfutásos esetnél meg kell nézni, hogy tudnak-e egymásnak figyelmeztetést küldeni. Az egyik kedvencem az volt, amikor a szülővárosomba, Győrbe tudtunk visszamenni egy field tesztre, és ott napokon belül nagyon sok hibát el tudtunk hárítani, és aztán a határidő lejárta előtt leadtuk. Ez egy jó érzés volt visszamenni, és ott a gimnáziumon mellett gyakorlatilag végigmenni a főúton, és észlelni, hogy minden jól működik. Ha nem működött, azt gyorsan kijavítani, és végül sikeres projektet zárni vele. Szoktam több másik csapatnak is besegíteni, például tartunk gyereknapot, akkor a kollégák gyerekeit visszük körbe az autó, és megmutatjuk nekik a dolgok működését. Egyetemistáknak is tartottunk nyílt napot. Filmforgatás esetleg, ahol ha arról van szó, hogy valamilyen autót vezetni kell, akkor elég hamar megtalálnak ezekkel a feladatokkal. Szoktam én is biciklizni, ritkán, főleg inkább robogózom, mert szerintem Budapesten az a legjobb közlekedési forma. Egyébként életveszély mind a kettő szerintem, de lassan autózni is, úgyhogy szükség van a technológiákra, amivel foglalkozunk, hogy kicsit biztonságosabb legyen. Bocsánat, egy picit muszáj lenyújtanom. Még ezt is bevágod a végére.